Nem mondhatom el senkinek. Elmondom hát mindenkinek. Próbáltam sugni szájon és fülön, mindnyájatoknak egyenként külön a titkot, ami úgyis egyre megy, s amit nem tudhat más, csak egy meg egy. A titkot, amiért egyszer titokban világra jöttem vérben és mocsokban. A szót, a titkot, a picin csodát, hogy megkeressem azt a másikat, s fülébe sugjam. Add tovább. Nem mondhatom el senkinek. Elmondom hát mindenkinek. Mert félig már ki is bukott, tudom, de mindig megrekedt a félúton. Az egyik forró és piros lett tőle, ő is sugni akart, csók lett belőle. A másik jégkédermet megfagyott, elment a sírba, itt hagyott. A harmadik csak rám nézett, hitetlen, nevetni kezdett, és én is nevettem. Nem mondhatom el senkinek. Elmondom hát mindenki. Gyermekkoromban elszántam magam, hogy szólok Istennek, ha van. De nékem ő égő csipke fenyérben meg nem jelent, se borban is kenyérben. Hiába vártam sóvár irigyen, nem méltatott rá, hogy őt higgyem. Nem mondhatom el senkinek. Elmondom hát mindenkinek, hogy fájt, amikor csúfoltak és kínoztak, és hogy sokszor jobb lett volna lenni rossznak, mert álom a bűn és álom a jóság, de minden álomnál több a valóság, hogy itt vagyok már, és még itt vagyok, és tanúskodom a napról, hogy ragyog. Én Isten nem vagyok, és nem egy világ, se éjszakfény, se alói virág. Nem voltam jobb, se rosszabb senkinél, mégis a legtöbb ember, aki él, mindenkinek rokona, ismerőse, mindenkinek utódja, őse. Nem mondhatom el senki. Elmondom hát mindenkinek. Elmondom én. Elmondanám. De béna a kezem, és dadog a szám. Elmondanám az út, hova vezet. Segítsetek hát. Nyújtsatok kezet. Emeljetek fel szólni, látni, élni. Itt lent a porban nem tudok beszélni. A csörgőt eldobtam, és nincs harangom. Itt lent a porban rossz a hangom. Egy láb mellemre lépett, eltaposta. Emeljetek fel a magasba. Egy szószéket a sok közül kibérlek. Engedjetek fel lépcsőjére, kérlek. Még nem tudom, mit mondok majd, nem én, de úgy érzem, örömhírt hoztam én. Örömhírt, jó hírt, titkot és szivárványt nektek, akiket szerettem, állván tátott szemmel, csodára várván, amit nem mondhatok el senkinek, amit majd elmond.